2007. január 21. 5 óra 50 perc. Nehéz nap virradt a fővárosi állat- és növénykert 27 éves orrszarvú nőstényére. Lulu, maga sem tudja miért, rosszul van. Testéből időről időre erős fájdalom tör fel, amin csak hosszú és mély sóhajtásokkal tud enyhíteni. Állatorvosok és ápolók hetek óta figyelemmel kísérik az állat minden mozdulatát. Mindent elkövettek az orrszarvú nyugalma érdekében, de Lulut ma valahogy még a régi ismerősök hangja sem nyugtatja meg. Oké, Luluka, jól van, édeskedjél. Csak mi vagyunk. Lulu az állatkert lakóinak többségéhez hasonlóan saját fajtársat alig-alig, embert viszont annál többet ismer. Utóbbiak közül is csak néhányat fogad a bizalmába. Közülük egy Molnár Viktor, aki évek óta szívén viseli az orrszarvúak sorsát. Az orrszarvú sokszor kiszámíthatatlan, nehéz természetű. A 2,5 tonnás állat nem csak takarmányból igényel sokat, de odafigyelésből és szakértelemből is. Meg is kapja. Ráadásul még egyik gondozójuk, Cifra Péter gondoskodó szeretetét is, nap mint nap. Egy állatorvos számára az orrszarvúval való munka a szokásosnál is nagyobb kihívást jelent. Végletekig megritkult, kipusztulás szélén álló fajról lévén szó, minden lépést alaposan át kell gondolni, majd pedig cselekedni. Az állatkerti orvoscsoport élén Sós Endre áll. 2007. január 21. 12 óra. Reggel óta nem sokat javult a helyzet. Az orrszarvú továbbra sem találja a helyét. Péter tekintetétől kísérve órák óta megy körbe-körbe a kifutóban. Még nincsenek meg azok a jelek, tehát most egy nyugtalanság van, ami elsősorban járkálásban nyilvánul meg. Amit az ügyeletes észrevett, az egy kör kirajzolása volt lényegileg a kifutóban, tehát magyarul a szarmában olyan szinten ment körbe az állat, és csak azokat a köröket rótta, hogy ez minimum gyanúsnak számít. Még a szakemberek sem tudják pontosan, mi zajlik az orrszarvú vastag bőre alatt. Egy biztos, jól fog esni most ez a kis pihenő. ...2005. október 14. A hír jó néhány hónappal ezelőtt e-mailben érkezett. Schwarzenberger professzor a vérben található hormonszintek alapján következtetett rá, hogy Lulu ismét terhes. Miért ismét? Mert az orrszarvú ekkor már túl volt egy sikertelen ellésen. Másodszor talán több szerencséje lesz. Minden terhesség különleges a maga nemében, de Lulué aztán különösen az. Mivel az orrszarvúak fogságban nem szívesen szaporodnak, a kutatók évek óta próbálkoztak mesterséges megtermékenyítéssel. Több mint 30 nőstényt próbáltak így vemhesíteni, sikertelenül. Lulu volt az első, aki emberi segédlettel megfogant. Első borja elvetélt, de utána másodszor is terhes lett. Ezért a megkülönböztetett figyelem. Nem könnyű egy ekkora állatot rávenni a vérvétellel járó megpróbáltatásokra. Egy kis alma viszont csodákra képes. Ügyes vagy. Jól van. Alapvetően itt mi már 4 éve minden hétfőn fél 10-kor vért veszünk. Ez az esetek 95%-ában sikerül is ezt az időpontot tartani. A levett vért egy centrifugálási fázis után kiküldjük a Bécsi Állatorvostudományi Egyetemnek a biokémia tanszékére, ahol
különböző hormonszinteket, elsődlegesen a progeszteron szintet nézik meg. Szap, Lulu. Lulu. ...2007. január 21. Délután 2 óra. Semmi kétség. Lulu terhes. Ha sikerrel kihordja magzatát, az új esélyt jelenthet a kipusztuló félben lévő orrszarvúak számára, és Luluból világszenzáció lenne. Őt azonban ez cseppet sem érdekli. Szemmel láthatóan szeretne már túl lenni a dolgon. Igyekszünk minden egyes zavaró tényezőt kivonni, tehát emberek ne ilyen nagyon járkáljanak be a házba, akinek nincs úgymond dolga. Lezártam itt most már ezt az átjárót, amit található az országúház elől, hogy a látogatók se jöjjönek itt el, csak próbálunk minden egyes olyan zajt, zavaró körülményt megszüntetni, ami neki nem tenne jót. Oké, Lulu. Kevésbé liheg, mint délelőtt. Magzatmozgásokat lehet látni. Annyit lehet látni, hogy a néhány órával ezelőttihez képest még élénkebb ez a magzatmozgás, most már nem is diszkrétnek lehet nevezni, hanem közelről nézve ez teljesen kifejezett. Ez azt mutatja, hogy vitális élénk magzattal állunk szembe, a magzat életben van, úgyhogy reméljük, hogy nem sokára majd beigazódik a szülőútba is, és haladunk előre a tényleges világra jövetel felé. Három hónappal korábban. A vadon élő orrszarvú populációk fennmaradására egyre kisebb az esély. Egy ilyen kritikus helyzetben nagyon fontos, hogy az állatkerti szakemberek megtegyenek mindent, ami tőlük telik. Hallo, grüß Viktor Molnár. Ich bin unterwegs, aber ich bin nur noch 30 Kilometer von Wien entfernt. Mind Afrikában, mind a dél-kelet-ázsiai régióban, ahol ugye őshonosak ezek a fajok, elég drasztikusnak mondható a negyedszám csökkenés, aminek nem az az oka, hogy viszonylag kicsi a szaporulat, hanem hogy nagyon sok elpusztul egyrészt fiatalkorban, másrészt a különböző vadászatok miatt. Molnár doktor a Lulutól származó széklet és vérmintákat személyesen szállítja le a Bécsi Kutatóintézetbe. Kevés olyan laboratórium van a világon, ahol ennyire hozzá lennének szokva az egzotikus állatoktól vett mintákhoz. Az okapitól az elefánton át a gorilláig sok állatfaj mintáit vizsgálták már itt. A fővárosi állat- és növénykert orrszarvújáról az elmúlt 4 évben rengeteg adatot gyűjtöttek össze. A vérben mért progeszteron szint alakulása tökéletesen megegyezik a székletmintákból nyert görbével. A grafikonokról az is kiderül, hogy a kimutatható hormon mennyisége egyszer csak ugrásszerűen megnő. Ebből tudom megállapítani, hogy minden valószínűség szerint terhességről beszélhetünk. Ennek a hormonszintnek a terhesség egész ideje alatt egy meghatározott szint fölött kell lennie. Körülbelül ezen a szinten itt. 2-3 hónapnyi vemhesség elmúltával az értékek hirtelen megnőnek. Olyannyira ugrásszerű a növekedés, hogy a görbe folytonosságát itt meg is kellett törnünk, mert 2-3 nanogrammok helyett egyszer csak 20-40 nanogrammot lehet mérni. Amikor megláttam ezt a hirtelen növekedést, akkor szóltam a budapesti kollégáknak, hogy minden rendben. Lulu terhes. ...2007. január 23. 12 óra 30 perc. Nehéz megmondani a végét, de a
tavalyi ellésből tudunk kiindulni, és igazából azt látjuk, hogy ez a farokcsapkodás, ez a 2 nappal ezelőttihez képest egy jelentős változás volt, csak egyszer láttuk ilyet. Most viszont szinte folyamatosan, tehát az állat az, hogy gyakori bélserültési inger van, vizelegrítési inger van, ez szintén az elléssel összefüggő dolog, és talán maga sem tudja eldönteni, hogy mi az, amit érez. Az állatorvosok és gondozók már 2 napja fokozott készültségben vannak. Először a látványos magzatmozgások, most pedig a zászlóként feltartott farok jelzi, hogy valami készül. Senki nem tudja kiverni a fejéből Lulu előző ellését. 2005. augusztusában a borjú elpusztult. Kis szerencsével talán most sikerülhet. Néhány csendes óra után Lulu lefekvéshez készülődik. Ám ekkor az események drámai fordulatot vesznek. – 16 óra 52 perckor nagy mennyiségű folyadék távozott az orrszarvú testéből. Minden valószínűség szerint a magzatvíz. Sós doktor szeretne a saját szemével is meggyőződni róla. Nem folyt a magzatvíz. Igazából fél órán belül meg kell lenni a apának, de lehet, hogy még ennél rövidebb idő, ami az ideális lenne, tehát múltkor 3 óra telt el, ez egy nagyon hosszú idő volt, úgyhogy most nagyon reménykedünk, hogy rövid idő alatt kint lesz. Egy héttel korábban. A vemhesség vége felé járunk. Lulu jó közérzetnek örvend és kimondottan élvezi a megkülönböztetett bánásmódot. Nagyon szereti, ha cirógatják, és különös módon a fejési kísérleteknek sem áll ellent. Sőt, kifejezetten kedvére van, ha a tőgyét simogatják. A szülés közelettével egyre gyakoribbak az ultrahangos vizsgálatok. A hordozható kis készülékkel lehetetlen a vastag bőr alatt megbújó magzatot tanulmányozni. Ezért az állatorvosok inkább a tejcsatornák állapotára összpontosítanak. Megijedt van a külső zajtó. 0,31 a csecsemőbotrányban. Jó. Ezek az értékek, amiket most látunk, tavalyi ellés előtti közvetlen értékek, tehát azt gondoljuk az ultrahangos kép alapján, mert nem tudtuk befejezni teljesen a vizsgálatot, mert megijedt az állat, hogy 1-2 napon belül vagyunk most már tényleg. Egyébként ezt alátámasztja a tőgy tapintata is, mert nagyon keményen kitelt az állatnak a tőgye. Minden jókor elment a magzatvíz. És hát ugye itt most már azt mondom, rövidesen megszületik a kicsi. És most várunk és izgulunk érte. Van is miért izgulni. A tapasztalatok szerint egy normális szülésnél a magzatvíz elfolyását követő fél órán belül meg kell születnie a borjúnak. Már 40 perce is megvan, hogy Lulu testében megrepett a magzatburok, de az állat még mindig vajúdik. Nem tehetnek mást, mint várnak. – 17 óra 55 perckor megtörténik a csoda. Lulu anya lett. A borjú első ránézésre erős és egészséges. Hatalmas kő esett le az állatorvosok szívéről. Hosszú évek sikertelen próbálkozásai, annyi kísérletezés és küzdelem után végre sikerült. Megszületett a világ első, mesterséges megtermékenyítéssel fogant orrszarvúja. Lulu példás anyaként viselkedik.
Tülkével finoman böködve megpróbálja felállítani a kicsit. Az újszülött borjúnak azonban nincs könnyű dolga. 58 kilót felemelni a földről nem kis teljesítmény. Habár a borjú ép és egészséges, az állatorvosok még nem merik nagy dobra verni az eseményt. Tudják, hogy a siker csak akkor lesz teljes, ha a borjú szopni kezd. Egyelőre azonban az 58 kilós apróság nem törődik az evéssel. Minden erejét lefoglalja az, hogy 4 lábon megálljon. Tök jó anyának tűnik a Lulu, úgyhogy nem nagyon gondolom, hogy komoly probléma lenne a szopással. Teje biztosan van, és az első 6 órában kell feltétlenül szopnia, úgyhogy... Dacára a kinti hideg időjárásnak nem kell tartani attól, hogy a borjú megfázik. A kifutóban ugyanis egyenletes meleg uralkodik. Néhány héttel ezelőtt azonban még más volt a helyzet. ...2007. január 10. Az orrszarvú trópusi állat. Kifejlett korban jól bírja ugyan a hideget, de ez egyáltalán nem mondható el egy újszülött borjúról. Most valamit csinálni kell ez a fűtéssel, mert most a mérési eredmények mutatják, hogy ez nem elégséges, ami itt bent van. Van egy optimális tartomány, és ennek az optimális tartománynak a legalsó értéke az olyan 16 fok körüli talajszinten. Itt a sátorban ennél lényegesen kevesebb van. A legmelegebb időszakban mértünk ilyen 10 fok körüli hőmérsékleteket, de inkább az 5 fok, amit tudunk produkálni, tehát ez nem elég. A borjúnak tehát nem csak a szülés idejére, hanem egészen a tavasz beköszöntéig meleget kell biztosítani. Hát igazából az lenne a jó megoldás, hogyha ezt az egész kifutórészt, a Lulu kifutórészét lefednénk, mondjuk egy cirkuszi ponyvával vagy tenissátorral, és erről ment a hosszas agyalás. Az elképzelést tett követte. A szülés előtti legutolsó pillanatban sikerült a kifutó köré egy könnyű szerkezetes falat felhúzni. Ó, nagyon katonás. Itt most ide csinálunk egy ilyen végeredményben egy ilyen hőszigetelés, meg ilyesmit itt az állatnak. Ugye majd fog ellenni, ahogy tudják, de lesznek egy kis bornyú. És ugye most azért, hogy tehát ne fázzon meg. Az állatkertben hamar terjednek a hírek. Tud mindenki a várandós orrszarvúról, és arról is, hogy a munka, amit végeznek, milyen fontos a kölyök túlélési esélyeinek javítása szempontjából. Hát, hogy ne fázzon meg, hogyha meg fog elleni, a kis bornyúja ne fázzon meg azért. Beszigeteljük, a közepét telirakjuk szalmával, hogy a hideg ne menjen be, ne fázzon meg a kis bornyúja. A hőszigetelésen kívül van a falnak egy másik jótékony hatása is. Végre lesz valami, ami a zajokra végtelenül érzékeny anyaállatot elzárja a külvilágtól. ...2007. január 24. hajnali 1 óra. Az orrszarvúházban igazi dráma kezd kibontakozni. Az újszülött borjú nem szopik. Most viszont megint ez a támadásos dolog, látod? A helyzetet csak tetézi, hogy anyja egyre elutasítóbban viselkedik. Most már ugye eltelt 7 óra az ellés óta, és még mindig nem szopott a borjú. Az izgalom tárgya pedig az, hogy egészen eddig ellenségesen lépett fel a Lulu a borjúval szemben. Egy-két lehetőséget biztos, hogy adunk a borjúnak arra, hogy
hogy felkeljen, mert annál jobb nincsen a borjúnak, mint hogyha saját anyja nevelni. Tehát minden egyéb, amit mi itt ilyen kvázi mesterségesen kitalálunk, az csak egy kényszer megoldás. Az állatorvosoknak azt kell eldönteni, hogy közbeavatkozzanak-e. A borjú ugyanis egyre jobban elgyengül. Nagyon sokat nem várhatunk, mert van egy olyan, egyrészt a bényák pártizálódása, másrészt pedig az energiaháztartás, ami egy idő után felborul, tehát nagyon a határán vagyunk. Azt mondom, hogy egy óra körülbelül még, egy óra esélye van arra, hogy megint tegyen, akkor már 8 óránál vagyunk, ahhoz képest, hogy nem lehet semmit. A kitűzött 1 óra viszonylag eseménytelenül telik. Az állatorvosoknak most már nem az a kérdés, hogy közbeavatkozzanak-e, hanem az, hogy mikor. Szerintem öltözünk be, és ki fog merülni a borjú. Próbáljuk meg megetetni. Gondolatban már 100-szor elpróbálták, mi ilyenkor a teendő, de végig reménykedtek abban, hogy nem lesz rá szükség. Mostanra viszont a kicsi annyira kimerült, hogy az élete múlhat a kellő időbeni szakszerűen végrehajtott beavatkozáson. Az orrszarvú bébi nagy kortyokban nyeli a tejet. A ló halálában végrehajtott vizsgálat szerint minden tagja, reflexe épp. Úgy fest, épp időbe jött a segítség. ...2007. február. A sikeres szülés után a fővárosi állat- és növénykertben szakmai fórumot rendeztek, amin az állatorvosok részletesen beszámoltak az eseményekről. A tanulságok kielemzése mellett szóba került az is, hogy Lulut ismét megtermékenyítsék. Ha a borjú az anyja mellett marad, ez fel sem vetődött volna. Így viszont sürget az idő. Lulu orrszarvú mércével mérve már idősnek számít. Nem lesz sokáig termékeny. Lú szempontjából jó lehet az, hogyha ismételten mester esélyt kap arra, hogy egy borjút saját maga neveljen fel, és az állatkert szempontjából pedig rendkívül értékes lehet ez. Ezekben a pillanatokban gyakorlatilag egy orrszarvú csapatot építhetünk fel. Nyilván nem szeretnénk a mesterséges termékenyítést folytatni, de Lulu esetében erre más esély nincsen, tehát nála az az esély, hogy így lehet orrszarvú borjút nyerni. Ha szeretnék, hogy ne csak megszüljön, de fel is neveljen egy borjút, az állatorvosoknak sietniük kell. Endre és Viktor érvelése, miszerint az orrszarvú nőstény közvetlenül az ellés után a legfogékonyabb, végül meghallgatásra talált. 2007. február 20. 22 óra. Röpke 1 órával azután, hogy gépük Budapesten landolt, a német orvoscsoport már is munkához készülődik. Thomas Hildebrand és munkatársai fejlesztették ki azt a módszert, melynek köszönhetően Lulut már 2-szer is sikerült megtermékenyíteni. De még mielőtt újból nekilátnának a kényes műveletnek, van még itt egy fontos teendő. Szemrevételezni eddigi munkájuk gyümölcsét, az alig 4 hetes orrszarvú bébit. Íme a kézzel fogható bizonyíték arra, hogy megérte. Megérte a sok évnyi munka, a rengeteg próbálkozás, az állatkertek és az állatorvosok nemzetközi együttműködése. Nélkülük nem sikerült volna. Mint ahogy nem sikerült volna Lulu nélkül sem. Lulu története sikerrel zárult ugyan. Ám Lulu és újszülött borja nem több egy apró fejezetnél, egy sokkal nagyobb történetben. Egy olyan történetben, ami most kezdődik. És arról szól, hogy sikerül-e megvédenünk az orrszarvút saját magunkat.